Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit itt a Lap Timingban. Még én. Többes számban ő nincs benne, van többes szám meg a Jani. Igen. Jó, nem, többes számban nagyon, de én még annál is nagyobb szeretettel. A többes szám meg a Jani. Igen. Még egyszer elnézést kérek már előre János miatt, pedig még nem is volt ebéd, ez még csak egy Bevettem az délelőtti felvétel. energiagyógyszeremet, ennyi történt csak. Nem jó sorrendbe vette be a gyógyszereit. Lesz ma velünk egy elektromos autó, és lesz hozzá egy V8, hogy mindenkinek meglegyen az öröme. Lesz, aki a műsor elejét fog áttekerni, lesz, aki a műsor végét fog áttekerni. És a dízelesek? A dízelesek pedig az egész műsort áttekerik. Már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A Modellautóbázis. Na, most, hogy visszatértünk, János, elektromossal fogunk kezdeni. Kicsit mostanában megnövekedett a Jaguar együttható nálunk, hiszen sokáig nem volt, aztán egyszer mentünk régebben, aztán nem olyan régen mentünk egy nagyon menővel, amit nagyon szerettünk, és most itt van egy másik nagyon menő, hát annyi, hogy elektromos, most ezzel nem tudok mit kezdeni, iPace 400, EV400, én a nevét tudom, ezen kívül pont semmit. Azt még szerintem tudod, hogy 19-ben eredett az év autója, mert ugye onnan híres, hogy nem? Nem emlékszel? Na. Dehogy nem. Ott ültem, Tényleg, az első ilyenekkel sorban. forgatok autós műsort. Nem, ugye európai évautójában ez volt az első, mikor hát szerintem nem szemen köpték, hanem le is húgyozták magukat, mert ugye ott az lenne, Jó, hogy nem voltam ott, nem? elérhető áru, ilyen nagy tömegnek elérhető ugye kis autókat. Tehát régen ugye ez volt valami ilyesmi. Innováció, ár, ezek voltak az évautója zsűrinek az irányelvei, amiket már 15 évvel ezelőtt meghazudtoltak. Igen, de hogy itt volt az, hogy döntetlen jött ki, erre nem emlékeztek? Nem, én ezt az évautója Én bólogatok egy így bólogatok, Na hogy mindegy, és a hogy döntetlennek mondtam, ugye az egyik ignorálom. részvevője egy volt, ami hát elég drága volt annó, a másik pedig nem találjátok ki, az Alpine A110, mint elérhető áru, stb. Jövőben mutató. Jövőben mutató. Na látod, pont ezért nem követem figyelembe az évautója szavazást, mert semmi értelme. Nekem erről az egészről ez maradt meg, hogy akkor így ültem, és nem hiszem el, tehát az összes zsűritag mit csinált, és ugye az döntött, ilyenkor, ha döntetlen van, akkor az dönt, hogy ki szerzett több maximális pontszámot, és ugye ott 18-16-ra nyert tehát 16 szavazatot kapott az Alpine. Egy nagyon jó sportkocsi, imádom, de hogy az hogy fér bele a saját viszonyrendszerükben, mert ebben még látok előremutatót, meg valamit. Bár ugye utólag kiderült, hogy a fogyasztás az legendás, csak nem lefele, hanem felfele. De amúgy onnan meg egy nagyon jó, hogy mondjam, emlék, hogy bár mi nem voltunk ilyen nemzetközi bemutatón, de akikkel beszéltem, meg találkoztam, mindenki akkor nagyon büszke volt rá, hogy a Jaguar volt az első, aki bevállalt, hogy ez versenypályán volt a bemutató, tehát mentek vele országúton, volt egy kis offroad, mert ugye ezekben van ilyen légrúgó, fel tud emelni, és akkor Szükség volt rá. mindegy, de hogy meg Épületfeggyel. akarták mutatni, hogy azért le lehet menni vele az útról, és a nagyon durva az volt, hogy versenypályán, és úgy volt, hogy egész nap mentek, úgyhogy persze töltögetni kellett őket, ma amúgy hamar lemerül, de hogy ugye cserélgették az autókat, és azt mondta mindenki, hogy tehát ugye fékgond, meg ilyesmi nem volt, ugye arra nagyon büszke a Jaguar, azt hiszem összesen 3 hűtési rendszer van benne, és az egyik csak azzal foglalkozik tényleg, hogy nem legyen túl az aksi, a motora. Tehát, hogy ilyen szempontból Majd bemutatjátok nekik. Hogy az hogy lesz ez? Figyelj, izében ment, Portimaóba mentek, ahol ott volt a bemutató, Pedig és ott azért az bírta, ad neki. és volt, azt hiszem a Handrás azt mesélt, hogy 10 kört ment vele, amikor forgatott. Jó, Tehát, hogy 10 kör alatt, azért el kell fogyni. gondolom nem olyan féktávokat vett, mint mi, de ott viszont olyan féktávok vannak, hogy na. Tehát azért gondolom, hogy ennek itt most helye van, mert ha azt a márka azt mondta annó, hogy ezzel lehet... Miért nem menni lett sikeresebb? Hát szerintem Mert egyrészt az azért- ára, másrészt én a tudtam fogyasztása. a Hatalmas fogyasztása. áttörésnek nem Ugye éreztem. 90-es aksi van benne bruttó, azt hiszem ilyen 85 körül van a nettó, Aha. de hogy mondom, Sokat híresen fogyaszt. sokat fogyaszt. És a másik meg, hogy én ahogy hallottam, az én elektronikai gondok voltak vele a legelején, és akkor a bevezetésnél sok ilyen pletyka Igen. ugye elhíresül róla, utána már nehéz így. Szerintem azóta valószínűleg eznek egy javarészét megoldották, de például azt is a Handrás, mikor legutoljára itt volt, mesélte, hogy akkor azzal volt elfoglalva, hogy mi jó áron elérhető használtan, és azt mondta, hogy ez, ahhoz képest, amennyiben használtan az ár, ez egy nagyon jó autó. Tehát ha valakinek ajánlani kéne, ez lenne az egyik, amit ajánlana. Na, és mit tud ő?
Ő 400 lovas. Azért az Összkerekes. Azt hiszem 4-8 alatt van 100-on, és ugye nem tiltott be 180-nál, a tulaj azt mondja, hogy 200 valamennyinél tilt be. De meg nem ekogumi van rajta, hanem egy ígő lefekvő. meg Úgyhogy azért az azért mondom, hogy... És nekem már tök furcsa, hogy ezt a Jaguar az elején azt mondta, hogy SUV. Most nézzetek rá, hogy ebben mi az Isten az SUV. Hát manapság már egy sportautó is ekkora. Meg így néz ki a villanyautó manapság, tehát ez a villanyautó. Igen. De hogy ugye amúgy meg ez a Tesla Model Y méret, igen, csak ugye ha megnézitek, a egyetlen furcsaság, iszonyat nagy tengelytávja. Hát tényleg persze. Széthúzták, amennyire lehetett. Játszátok le, és lehet nyomni és megmutatni a Jaguarnak, hogy majd mi itt bebizonyítjuk a kucson, hogy melegszik. Megyek ki. Menjél. Na, emberek, újabb Jaguar. A formát azt nem rontották el most Hát sem. egyébként nagyon ugye? szép. Hogy azt azért, erről még nem beszéltünk, hogy azért cekci. Olyan légkalapács formájában, más szó most nem jut eszembe. Fú, nagyon kemény. Ez estig, ezért fárasztó lesz. Fölépítenek egy csarnokot a fejem mögé. Figyelj, az eddigi autók ilyen inkább közelebb voltak az 50-hez, ő azért majdnem 71 gyorsult. Az már azt jelenti, hogy nem olyan rossz. Mondom, a 4.8 az ugye nem kiugró a manapsága, Nem. bár nem tudom minek. Az őrült elektromos idők világában. Feszülünk rá, hogy már 3 másodperc alatt gyorsuljunk 100-ra. De szerintem az, ami kell, azt tudja. Ott halad. Hát igen. Ott nagyon halad, azt kell mondjam. Azt hiszem 2,2 tonna. Az még elektromos autóban nem is annyira ijesztő, nem? Tehát, hogy így... Tök vicces, hogy ilyen nagy, magas hasmagasság tényleg. Igen. És valahogy felett ez a... Na, ott kirakta a csúszósra. Csabánk úgy mondanám, rárántotta. Nem, ugye ez a csík jobban csúszik. Igen, ha oda igen, kiereszted, onnan be kell vállalni, hogy... Majdnem úszni olyat fog. csinált, mint a Kopecki Barumon. De már milyen rég volt? Nem tudom, mikor adjuk ezt le, de biztos nagyon rég volt már Barum. Igen. Egyébként nem dől akkorákat. Nem, tehát, nem, a kasznidőlés egész vállalható. Igen. De azért nála is látszik, hogy kinyitott kormánynál adja rá csak a teljesítményt, mert akkor nagyon nagyot mozdul. Na, halljuk. Első kör 49 812 ezred, összidő 1 perc 34 431 ezred. 49-8. Aha. Megyek vele az elektromosokba, jó? Ennyi. Kérlek szépen, i440, 49 778, ez meg 812. Mögötte pedig fél másodperccel az Enyaq RS. Úgy van, hogy ő egy 49-es sornak a legvégén van, viszont mögötte 50 meg 51 van. Tehát mögötte nagyobb lemaradás van, viszont ő hozzá legközelebb az i440, meg a Model X 90D taxi, meg Model 3 Long Range, Model S 85, és még a Tesla Plaid az X-ből, az is csak 4,5 van. 49 812. 50 alatt. Nagyon korrekt volt. Igazán semmi rosszat nem tudok rá mondani. Kicsit a hátulja mozogna, akkor nagyon jó lenne, de olyan stabil az úton, nem billeg, nem csinál semmit, nagyon szépen teszi a dolgát, és olyan 400-nál erősebbnek tűnik nekem így érzésre 400 lóerő. Majdnem meg az i440-nel. Igen, de tök más stílus. Hát nyilván. De jó vezetni, az az igazság, úgyhogy kicsit ortolós, az az egy bajom volt vele, és ezért nem nagyon sikerült úgy acélosabban menni, de nagyon jól elindul, megáll, hát azért tömege van. Azért itt az átterhelésnél utána kellett még egyszer Azt láttuk, hogy ott volt valami igen, helyzet. Azért, de egyébként meg olyan nagyon kellemesen megy, tök jó vezethető. János, hajtasson, fiam. Úgyhogy ez tényleg pozitív. Meglepő, hogy nem terjedt jobban el. Persze, oké, értem az árát, de manapság, hogyha tényleg ilyen kicsit drágább mondjuk egy i3-asnál, azért ez egy sokkal nagyobb autó, és
potensebb is. Komoly. Most néztem meg például egy BYD Seal, amit azért úgy hoztunk ide, hogy sportosabb, aztán kiderült, hogy nem. Az is ugyanebben a másodpercben csak 8/10-del gyorsabb nála. Aha, hát pedig ennek jobb a futóműve. Sokkal. De egyébként majd látod, hogy nem is dülöngél olyan nagyon, tehát Nem, egész jó a azért mondtam, hogy kasztidőlése is. tök jó. Tök jó. Ez kifejezetten kellemes. Biztos nagyon sokat segít neki egyébként, hogy nem e-gumi van rajta, hanem normális. Biztos, igen, mert ugye, egyébként jó a tapadása. igen, mert a legtöbben ugye azért alapvetően olyan igen, és szerelik. azért az alávág. Igen. Főleg itt nekünk, igen. Úgyhogy, de ez teljesen jó volt. Pozitív. Mondom, az idő is. Hát én nem gondoltam, hogy 50 alatt megyünk egy ilyen járművel, de tök jó. És azért a BYD egy lapos építésű valami, a Seal. Igen. Ez azért sokkal magasabb. Hát de a i4 is, ha meggondolod, és azzal szinte ega. Igen, így van, igazad van. Tehát, hogy azért mondom, hogy meglepően tök jó. Egyébként ez egy ilyen neked is kényelmes lenne, hogyha be tudsz állni. Szerintem ebben a magasságban gondolom. Mert ebben a magasságban pont nem föl kell ülnöd. Igen. És Hely is van benne. Tulaj azt mondta, hogy 400-at nyáron elmegy városba, igen. Nyilván autópályán már lemegy 300-ra, de oké. De a 3-400-at ennél is azt mondja, hogy most ilyen 10 körül vannak már ilyenek, így használtan, ami azért nem egy rossz. Annyi, hogyha a gázadásra a fenekét jobban rakná, akkor sokkal agilisabb lenne még. Meg azt néztem, hogy azért igazán akkor gyorsított csak ki, amikor egyenesben volt a Így kormány, van, tehát hogy így azért van. visszatart. Akkor vissza. Hiába van kikapcsolva, nem veszélyes, mert nem ad gázt. Hülye biztos, ahogy szoktuk mondani. Kár szépíteni. Stupid safe. Igen. Igen, azért Janinak is mindig megúszik és belekorrigál. Igen, azt néztem, hogy azért valamikor 2-3-szor fordultok be, igen. Pedig az nálatok ritka. Látod? Itt Igen. is. Egyszer volt, amikor a sikánban az első körben ott a bójáktól egy picit megijedt, de aztán a második körben, hogy jobban rávezettem, úgy már nem vette észre. És akkor utána nem gyorsít, hanem kivár. Tök jó. Na halljuk. Ez ilyen kis, van lelki világa ennek a macskának. Első kör, 49, 727 ezred. Összidő, 1 perc, 34, 397 ezred. Tök jó. Egy picit tudott javítani az első körön, de minimálisat, 1/10. 1/10. Viszont az 2 helyet is számított, mert így megelőzi az i4-et, meg a X90D-t. Aha, és például a Enyaq RS-nél is. Az Enyaq RS-nél több mint fél másodperccel jobb volt már a te időd is, mert az 812 volt, tehát nem egész 1/10 javította Jani, hanem csak 900-adot, és az 2 helyet számított elektromosba is. Az i440-et, meg az X90D taxit megelőztem. De igen, az, hogy egy Enyaq RS-nél meg most már Azt mondom, hogy az 7/10. Enyaq RS-nél is jó, azért az jó. milyen volt, mert illat lett. Igen. Kicsit elkezdte elmelegetni az elejét. Kicsit szerintem túl sokat hajt az elejébe, és emiatt, ha visszalépsz a gázra, akkor így ortonossá válik, hogy Csabi is mond. Igen. Tehát ott egy picit hátul hajtana, mert a befele meg tudod csinálni, egy picit kusszana, csak utána, amikor visszalépsz a gázra, akkor az orrával esik le. Tehát én egy picit azért ezen az egyensúlyon így még változtatnék, de mivel nem versenypályára tervezték, szerintem valószínűleg utcára az a jó kombináció. Amúgy nagyon kellemes, tök pontosan lehet vezetni, az, hogy maradt fék, tehát én attól is... Pedig egy ránézésre nem egy horror méretű fék nem, van de rajta. valahogy mégis itt. Tehát, Meg ugye, azért figyeljetek oda, elektromos autó, és a második embernek a köle lett Igen. a gyorsabb. Így van. igen. Tehát, Az hogy, azért nagyon ritka. Nagyon kellemesen vezethető, ugye ez légrogós is, azért picit érződik a viselkedésén, de pont azért szerintem tök kényelmes lehet normál úton. Tehát, hogy, és ahhoz képest meg, hogy egy ilyen kényelemre hangolt valami, meg tényleg Az nem. elég feszes. Elég feszes, tehát hogy Épp mondtam Bézének, Nagyon hogy például furcsa ő kombó. ilyennel simán tudna járni. igen, tehát furcsa kombó, igazából bárkinek merném ajánlani, mert menni vele tök jó. Nagyon menő, remek jó idő, elektromos autó, pici szünet, és jövünk egy Dark Horse-szal. A sebesség támogatója a Bex csapágybebáruháza. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től.
Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperiontól. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ugye ennek milyen kicsi az aksia. Igen. Nem tudom, meddig bírja, de A srácok eljátszogatnak itt a gépeken, miközben én el kell mondjam azt, hogy már be is indítottuk a Mustangból a Dark Horse, azaz a legújabb változatot, ami persze sokkal többet tud, mint egy széria Mustang, de egyébként ugye ráadásul ez a 7. generációs legújabb. Lesz itt egy narrációban, elmondunk majd mindent róla, amit tudni kell a kocsiról. János, egyetlen mondat, hogy várod, hiszen megnéztem a listát, a legjobb amerikai autóidőnk mind a mai napig ennek az ugyanilyen automata váltós előző változata, tehát semmivel nem tudtuk megvenni. igen, pont ezért nagyon várom, mert hogy gyakorlatilag pont ezzel a 10 fokozatú automatával, hogy ott a faceliftnál került az bele, utána mai napig hihetetlen, hogy azzal tudtunk leggyorsabban menni, úgyhogy remélem, hogy az még jobb. Ne is húzzuk az időt, mindenki van róla kapcsolva, te nyertél, te mondod meg, hogy ki kezd. Mehet Csabi. Egy melegítő Csabi, jó? És akkor utána hajrá, hajrá! Tényleg az előző generációval már elindult az európai sportautók konkurensénig, de akkor még nem mertük azt állítani, már úgy, hogy mi sem, meg a Ford se, hogy az egy kőkemény sportkocsi, ugye azt tipikusan GT-nek mondtuk. És ugye most jött az a 7. generációval, hogy ez a 2.3-as EcoBoost, ezt felejtsük el, ugye a korábbiban még volt egy ilyen alapmotor, és csak V8 van, és ugye az alap V8 az 446, ez a kajatmotor, ugye a jól ismert motor, és ugye a Dark Horse ugye ez egy spéci felszereltség, amiben egy futómű, meg az plusz aeroelemek, stb. Tehát egy csomó minden más. A kipufogó is egyébként attól van ilyen gyönyörű hangja, meg Diffi van benne, meg adaptív, ugye Magnerite futómű. Tehát ez egy ilyen spéci, megemelt felszereltségi szint, tehát úgymond egy sportcsomag gyakorlatilag. De az az érdekes, hogy az amerikai az tud 500 lót, de ez csak 453, mert az európai vissza lett véve. Nem hiszem, hogy egyébként fájni fog, mert ettől függetlenül az 540-es nyomaték, meg a 4,4 alatt gyorsult 100-ra, azt szerintem így is eléggé durva. Meg egyébként azt gondolom, hogy az európai tuning műhelyek pont 3 perc alatt fogják kihozni belőle azt a lóerőt, igen, egyébként meglátva, ugye nem csak ezt, hanem ugye ebből most már létezik egyébként tök furcsa, hogy gyakorlatilag majdnem az új autó megjelenésével együtt megjelent a GT3-as, ugye az már ment Le Mansba is. Így van. És ugye látva a Le Mans-i versenyautójukat is, hogy ebben a motorban szerintem van egy 6-700 lóerő, mert ott a szűkítővel kellett visszafogni, hogy ne legyen túl gyors. Úgyhogy igen, ebben a motorban sokkal nagyobb potenciál van, és akkor még utána jöhet, hogy tudod, ami a szokás, főleg amcsiba, egy kompresszor, vagy tehát ugye persze lehet, de szerintem így is elég vadállat, és nekem a korábbiban is azt tetszett, hogy azért ott is egy ilyen track package-el nagyon jókat lehetett autózni, hiába Gran Turismo-nak mondtuk, attól még baromi jól lehetett vele menni. Érdekes lesz volt, forgott alatt. Nem segített a burnout mód, maradjunk annyiba. Túl sokat nem dobott hozzá. Úgy mondanám, hogy neked is jó kell menned, mert ennél szerintem egy sima elindulós rajt is gyorsabb. Végre egy autó, aminél a motorhang jobban hallatszik, mint a drónnak a hangja. Fú. Kicsit Amerikában érzem magam, mert ott van ilyen hangja mindennek. Milyen darabosan váltott az automatára? Igen. Mintha ő váltott volna kézzel. Lehet, hogy ő vált. Én hagynám automatába, és simán elindulnék vele kedvesen. Nem, Nem? Te kemény leszel? simán nem megyünk sehova. Furcsa ilyen, az a nagyon szép V8-os hang, ezzel a mennydörgéssel párosítva van. Igen, nem? Tehát, hogy... igen. Igen, mert amíg csak normálisan használod, addig szép V8, utána igen. meg ez a mennydörgés jön pontosan. Nem érzem benne az átütő erőt, maradjunk annyiban. Pedig el. 48, 658 ezred, összidő, 1 perc,
31 275 ezred. Mehetsz, Jánosom, nyugodtan. Ja. 9.39, hát 9 tizeddel lassabb, mint a sima. Na Mizu? Nekem nem adta valahogy, nem olyan darabos az egész, vagy Igen, nekem de nem volt nem jó. tilt bele, vagy? Hát úgy nem kézi, nem megy, nem ment valami fantasztikusan, automatába. Először kézivel próbáltam, akkor nem vált vissza. Aha. Automatába is olyan kicsit bénán csinálja, valahogy nem adta. És olyan érzéketlen a gázra valahogy Aha. nekem. Az csodálatos. Nem tudom, fura volt. Kormány meg nem jó áttétel, olyan sokat kell mozgatni, Aha. nem olyan pontos. Nem tudom, nekem fura volt, jobbra számítottam. Hát sajnos ennél ugye alapvetően jobbat számítottunk, de gondolom ezt érezted belülről is. 9 tizeddel lassabb, mint a leggyorsabb Mustang, de van Mustang másik is előtte, meg nyilván elég sok Corvette C6, Z7. Nézd, a kör is eléggé rossz volt, meg küzdöttem az autóval, először kéziváltóval próbáltam, aztán automatával, kézivel nem volt hajlandó nekem visszaváltogatni, a váltásidő is nagyon hosszú volt, valahogy automatában meg olyan túl magasba hagyta a fokozatot, tehát valami nem volt olyan nagyon jó, az elinduláshoz valami gyalázatosan Ott a rossz burnoutba volt. beletapadt, vagy nem tudom. Igen, volt. tehát Igen. Olyan nagyon fura volt az egész, Aha. bevallom, úgyhogy ott végig küzdöttem, hogy most mi van ezzel, úgyhogy a kör se volt jó, de az autóval se Mondjuk, ha találtam. meg ennyi bajod volt, akkor a 9 tized meg még akár behozhatós, vagy valami. Hát lehet, igen, lehet, de nem volt valami jó, úgyhogy még ott kapcsoltam, hogy most kézű legyen, vagy automata, mert egyik sem az igazi. Aztán a második kör az már egy fokkal jobban összeállt, de Aha. az első az nem volt valami acélos. A gázpedál is nekem olyan nagyon érzéketlennek tűnt, Aha. nem olyan jó direkt. Kormányzás se volt az a nagyon precíziós valahogy. Én nem találtam vele nagyon az összhangot így. Az átmenetitek ez a 97-98 az hasonló volt, meg a gyorsulásban egy 3-4 kilométerrel volt a rajtból jobb, Jani, de... Azért az még meg lehet. Igen, tisztábbnak tűnik a köre egy picit. Azt láttam, hogy szenvedtél. Nem volt, ez nem volt valami acélos. Hát ilyennek is kell lennie. Ez ilyen. Persze. Ez ilyen. Ereje van, meg hangja parádés. Belül is az parádé. Igen, az nagyon-nagyon komoly. Kívül is pont ezt beszéltük Janival, hogy amíg nem mész vele őrülten, addig nagyon szép V8, és aztán jön ez a mennydörgés, hogyha meg odarugod Igen. neki. És ez nagyon élvezhető. Hát neki se váltott vissza, Nem. milyen nagyon mélyről Igen. próbálja tolni. A fék az bomba, tehát az meg nagyon érzékeny volt, ahogy hozzáértem. Fura volt ez, több, nem tudom, nem sikerült nekem összehangolódni így egy idő alatt. 48 322 ezred. Összidő 1 perc 30 634 ezred. Akkor az ott összesen 6,5 és egy körön meg 5. A második körötök már 1 tizeden belüli. Azért mondom, a második Igen, már az, jobb már, az volt. már jó volt neked is, igen. Az első Igen. az gyalázatos. 5 tizedet sikerült faragnod az első körön, mert így 48-322 lett, két körön pedig 6 és felett, tehát a második körötök már sokkal jobban egyforma. Így alapvetően a C7 Corvette van előtte, a C6 Z06 van előtte, és természetesen az eredeti Mustang, tehát legalább a Fordokon belül följött, és egyébként érdekes, mert két körön ezredre azonos egy A45 AMG-vel, ami nyilván teljesen más, de azért az is egy hasonló lóerejű valami. Tisztább volt a köröd, mint a Csabié, de azt láttam, hogy azért szenvedsz te is. Nagyon furcsa az egész, tehát hogy nem erre számítottam. Még úgy, hogy Csabi mondta eleve, hogy olyan darabos, meg minden, de hogy így
kanyar közepén ortolóssá válik, amikor nyomom rá a gázt, meg ugye nem vált vissza, amit ő is mondott, és ha felhagyott D-be, akkor meg nem vált fel, vagy ilyen nagyon furcsa. Tehát a váltó szoftverét mintha megbolondították volna. Jobb volt a réginek, vagy abban nem volt ilyen bajotok itt? Hát azzal nem volt azzal ilyen baj. semmi. Tehát, hogy ez most olyan felemás az egész. Az érződik, hogy lenne ereje, csak nem használja abba a tartományba, ha rábízott. Ha te váltogatnál, akkor meg néha nem hajlandó rá. Tehát, hogy tök furcsa, hogy track üzemmódban nem hagyja, hogy visszavált. Pedig egy csomószor, itt például ugye egy kisebb Magasabban fokozat. volt, igen. Tehát, hogy vissza kéne valahogy Igen, váltani. annyira még nem erős azért. Persze. Nem, tehát, hogy akartam a végén itt bohóckodni egyet a driftelek, de nem tudtam Nem megcsinálni, nagyon nem tudsz. tudtam visszaerőltetni abba a fokozatba, és ott meg hiába padlózom le, csak így kifordul. Tehát, Nyilván hogy- 48-3-tól nem kell sírnunk, csak ennél jobbra számítottunk. Arra számítottunk, hogy megverjen amennyire az egy egy 9-et. pozitív meglepetés Igen. volt, ettől többet vártunk. Igen, hát ugye Meg ez, azt amit szoktál gondoltam- mondani, hogy harcoltatok vele. Ezzel igen. Igen, és ugye nem az a jó eleső harc volt, hanem inkább valahogy egy egyensúlyozó, meg tudnád, hogy a kocsi tudna többet, csak ha nem tudsz visszaváltani, akkor mit csinálsz? Tehát, hogy ilyen furcsa volt. Mert bizonyos kanyarokban azt éreztem, hogy jól működik, meg tök jó, meg oda, amikor kifordultam. Abba például a váltóval semmi bajom nem volt. Igen, Ezek voltunk mára, természetesen jövő héten is lesz majdnem biztosan villany is, meg elektromos is, nem, villany is, meg benzin is, na mindegy, ezt majd elmondom még egyszer Villany, meg valamikor jövőre, elektromos is. nem számít, addig is kövessétek a Laptimingot, Insta, Facebook, YouTube, mindenhol ott vagyunk, és jövő héten találkozunk, sziasztok! és adományozzatok a kezelésére. A beszédhibás Zoltánok kezelésére. A következő héten lesz megint elektromos és benzines autó, és az adásban lesz velünk egy Mercedes GLE AMG 53, és lesz egy új Model 3 Performance, úgyhogy mindkét tábor örülhet. Ahogy János szokta mondani, csak a dízelesek ne kapcsolják be a YouTube-ot. Találkozunk, sziasztok! Modell és hobbi. A Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Laptiming adásokról sem.